Sziasztok! Rákukkantunk, hogy mi a helyzet a szeretett személlyel, mi van vele, változott-e valami a környezetében, vagy vele magával, gondolataiban, érzéseiben, és hogy viszonyul hozzátok, úgyhogy erre keressük ma ismét a választ. Úgyhogy fogjunk is bele, lássuk, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel. Ezt kérdeznénk, erre volnánk kíváncsiak, és nézzük. Bárhol is van ez a szeretett személy, úgy tűnik, hogy elvágyódik onnan. Nagyon azt érzékelem, hogy szeretne ő valami kellemes életet megélni, szeretné úgy alakítani az életét, hogy olyan jól teljen a napjai, jól teljen az otthonléte, szóval az egész élete olyan könnyed legyen, de úgy gondolom, hogy nincs ez meg neki, hiszen nagyon elvágyódik onnan, ahol jelenleg van, de azt sem tudja igazából, hogy ezt a kellemes, könnyed életet, ezt hogyan tudná ő megvalósítani. Egyes esetekben lehetséges a környezetében olyan személy, vagy körülmény, aki harmadik tényezőként jelen van az életében, hát, vagy esetleg te vagy az, bár ez kevésbé tartom valószínűleg, aki beleszól az életébe, vagy legalábbis úgy nem támogatja őt, és ez időnként hangot is ad neki, ami a szeretett személynek hát sok kellemetlen percet okoz. Na és akkor megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt a bíróról, miért van benne ez a bizonytalanság, mi az, amiben ő ennyire bizonytalan. Hát az érzéseiben az, ami bizonytalan. Akár hányszor magába figyel, gyanítom, hogy eltérő intenzitású érzésekkel találja szembe magát, és nem tudja eldönteni azt, hogy most ő valóban szerelmes, valóban mély érzései vannak, vagy ez csak egy látszat, vagy tényleg csak erről szól, hogy én jól akarom érezni magamat, és ezek az érzéseket élem meg. Esetleg csak a testi vágyakozás az, ami őt hajtja, tehát ebben látom én az ő bizonytalanságot pillanatnyilag, és az örvendezésre is kérnék szépen. Hát itt a sorsban. A sorsban bízik, azon gondolkodik, hogy ezen a helyzeten, amiben ő jelenleg van, ez csak a sors, az élet, a Jóisten tud rajta változtatni, az égi beavatkozáson gondolkodik, és egyfajta álomképnek gondolja ezt a vágyát, hogy ilyen kellemes életre vágyik. És akkor most megkérdezem, hogy valójában mire vágyik, hogy lássuk, hát ha ott még tudunk valamit. Hát ez nagyon beszédes így. A jelenlegi semmi nem jó állapotot szeretné, ha megváltozna egy kellemes, tartós kapcsolattá. Ugye, amit itt az előbb mondtam, hogy ő valójában erre vágyik, hogy olyan jó kis élete legyen egy valakivel, egy társal, akivel ő jól el tudja képzelni. És itt megint ugyanezt kaptuk, tehát jelenleg így éli meg az életet, hogy semmi sem jó. Van ugyan, tehát lehet, hogy vannak körülötte emberek, lehet, hogy viszonylagos kényelemben él, de nem olyan, amilyenre ő vágyik. Nem az, amit ő szeretne. És itt egyértelműen ezt mutatja,
hogy ő erre vágyik, hogy ez egyszer csak alakuljon már át egy teljesen másba, olyanba, ahol ő elégedetnek érezheti magát az életével, magával is, saját magával, és akkor kérnék szépen itt az özvegyasszonyra, hogy erről mit tudhatunk meg, ki ő, mi ez itt. Hát néhány esetben lehet ez egy valós személy a környezetében, aki újra és újra előhozza azokat a dolgokat, amiket ő elrontott, rosszul csinált, nem jól tette, és ez adja a vitának az alapját. Persze az is látszik, hogy valószínűleg azért hozza elő ezt a témát újra és újra, mert ez ennek a személynek ez nagyon fájdalmas, és nagyon sok bosszúságot és szomorúságot okoz, és akkor teljesen természetes, hogy vagyis hát úgy természetes, hogy szokványos, inkább így mondom, teljesen szokványos az, hogy ilyen esetben állandóan előhozza valaki. Persze, hogyha egy ilyen szituációból kiutat keresünk, akkor nem biztos, hogy ezt a szokványos módot célszerű választani, de hát ez már egy másik olvasás lenne, hogy mit és hogyan. Na most akkor megnézzük azt, hogy te hogy jössz ebbe a képbe. Ki vagy te az ő számára? Mit gondol rólad? Ez a szeretett személy mit gondol a nézőről? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Mit gondol, ha ez a szeretett személy a nézőre gondol? Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban? Lássuk. Tűnik, hogy akiknek most ez szól, ott a szeretett személlyel nincsenek együtt, vagy legalábbis nem olyan napi szintű együttélésben vannak, hanem valószínűleg valamilyen külön élés, vagy ha mégis együtt élnek, akkor eléggé el vannak lelkileg távolodva, és talán, mint hogyha azt is mutatnák, hogy még ez a távolság közöttük nő, és itt most inkább a lelki távolodásról gondolok, vagy arra gondolok. Mert amikor rád gondol, akkor te az otthon érzetét adod meg a számára, te jelented azt a stabilitást, amit ő az otthontól elvár, viszont azt is jelentheti itt ezek a lapok, hogy valamiféle különlét szükséges, eltávolodás, bizonytalanság is van ezzel az otthonnal kapcsolatban. Lehetséges, most az jön, hogy lehetséges, hogy te nem is biztos, hogy befogadnád őt például az otthonodba, de nem is biztos, hogy te úgy élnéd meg vele ezt az otthont, ahogyan azt ő gondolja, tehát, hogy itt ez a bizonytalanság jön ezzel kapcsolatban, hogy ha rád gondol, te az otthont jelented, de ha abba gondol bele, hogy ketten hogyan tudnátok együtt élni, na ebből már bizonytalanok. És ez a bizonytalanság vezeti őt, vagy vezette őt, inkább így gondolom azt a részét múlt időben, ahhoz, hogy ez a távolság köztetek létrejött. És akkor megnézzük, hogy mit jelent az utazás itt, mert ez érdekel, hogy hová mennek ezek a lovak, az utazásra kérek. Hová? Mit gondol ő? Hát bizony, rengeteg, tehát ez a távolság, ami köztetek van, rengeteg gondolkodást
indított el benne azt, hogy mennyi akadály van köztetek, mennyi akadály van a között, amit ő szeretne, a vágyai, és a között, hogy veled hogyan élje meg. És akkor ezt így nagyon kapcsolódik ehhez itt az előbb, amit mondtam, hogy hiába jelentette számára az otthont, ha ő bizonytalan abban, hogy ezt veled meg is tudná élni. Na de akkor kérdezzünk rá a bíróra, hogy miért bizonytalan ebben, mi okoz számára bizonytalanságot. Mi okoz számára bizonytalanságot? Hát olyan, mintha anyagi veszteség is jár, vagy társulna esetleg ahhoz, hogyha ő veled meg akarná élni ezt az otthonosság érzését, és hogy ez esetleg te hogyan fogadnád, hogyan élnéd meg azt, hogy ő nem biztos, hogy úgy kapcsolódna hozzád, ahogyan azt te most elképzeled, hanem egy sokkal másabb kapcsolódást tart ő lehetségesnek pillanatnyilag. Tehát, hogy ő másképp látja, úgy értem ezt, hogy ő másképp látja a kettőtök kapcsolódását, mint ahogy szerinte te gondolod. És akkor itt a halálra kérnék szépen, hogy mi ez itt, ez a változás, átalakulás. Hát olyan, mintha ő ezt a rengeteg gondolkodást, ezt a belső munkát, ezt a befelé figyelést, ezt hát már túlzásba vinni, és ezt a rengeteg agyalást, és arra jutott, vagy arra jut, hogy meg kellene próbálni maga mögött hagyni azt a sok negatívumot, amit ő állandóan így a fejébe hoz, vagy hogy miért nem lehetnek a dolgok úgy, ahogyan lehetnének, és ez az, amit ő szeretne már végre maga mögött hagyni, tehát erre jutott, erre a következtetésre ebből a depresszióba hajló, mély magába fordulásból. Nos, akkor megkérdezzük azt, hogy mit érez irántad ez a szeretett személy, mit érez ő irántad? Ez a szeretett személy, mit érez a néző iránt? Erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit érez ő, ez a néző iránt, ez a szeretett személy, milyen érzései vannak a néző iránt. Ami jött közbe, az az, hogy határtalan szerelmet érez irántad, és most azt jön, hogy tökéletes vagy neki minden szempontból, hiszen, ami ugye az első kérdésnél is kijött, hogy ő hogy van most, és ott is azon ábrándozik, hogy hogyan élhetné ő azt a kellemes állapotot, és most azt érzem ebből, hogy tulajdonképpen ott is arra gondolt, hogy veled hogyan tudná megélni. De, és ide középre kúszik be az a rengeteg nehézség, amivel ő az agyában küzd, azt, hogy hogyan tudná ezt leküzdeni, hogyan tudná ezt esetleg egyik verzió szerint az ő környezetével megértetni, másik verzió szerint, hogy amit az előbb mondtam, hogyha a veled való közös új élet, azt hogyan lehetne egyáltalán megvalósítani, tehát agyában nem talál rá megoldást, egyáltalán nem találja a megoldást, csak a nehézséget látja. És akkor az örvendezésre kérnék szépen, mit lehet tudni itt az örvendezésről? Hát ez az előbbi támasztja alá, hogy veled élné meg azt a boldogságot, amit ő
amit ő magában el tud képzelni, és olyan, mintha te lennél számára az égiek küldötte, az égiek ajándéka, az a személy, aki mindent megtestesít neki, mindent, a nagybetűs nőt, a szerelmet, a végzetasszonyát, a szeretőt, a társat, mindent is te testesítenél meg neki, és ez jelenti ezt a boldogságot, örvendezést, amire ő vágyik. De és akkor itt kérnék szépen még a házra, hogy erről mit tudhatunk meg? A házzal kapcsolatosan mit tudhatunk meg? Hát igen, tehát hogy a gondolataiban és a vágyaiban ez időről megjelenik, hogy lehetséges, hogy a múltban azért nagyon szép közös emlékeitek is voltak, ami most talán kevesebb van, vagy egyáltalán nincs, és ezt a közös emlékekre vágyik újra veled, és itt a gyermekre is kérnek szépen, azt szeretné újra megélni. Ja, de valahányszor erre gondol, azt azonnal jön benne a kis ördög hangja, hogy de hát ez hülyeség, ilyet nem lehet, ennek semmi esélye nincsen. Hogy képzeled? Tehát már megint ábrándozol a butaságokon, és abban a pillanatban el is csúszik ez a kép az ő fejében, amit veled kapcsolatban átél, vagy remél, vagy vágyik rá. Még az ellenségre is kérnék szépen, hogy erről mit tudhatunk meg. Hát, igen. Szóval nem csak a külső, a környezetében vannak neki ellenségei, hanem az ő belső hangja, és mint ez itt, ahogy az előbb fogalmaztam, a kisördög, tehát az is ellenségként van az ő lelke, lelkiismerete, gondolatai, a monológiai, amit magában a fejében végigfuttat, szóval az sem támogatja ezt a vágyát, ami egyébként a szívének a leghőbb vágya, hogy veled ezt a gyönyörűséges életet megélje, és mint láttuk már az elsőnél is, hogy ő valóban egy komoly, hosszú távú megélésre vágyik veled kapcsolatban. Hát gyönyörű szép érzései vannak, megnézzük, hogy lesz ebből bármi a következő napokban. Fog-e valamit lépni felét, fog-e tenni, indulni, jönni, keresni, beszélni. Szóval az a kérdésünk, hogy a következő néhány napban, egy hétben ez a szeretett személy, ő fog-e, és mit fog tenni, hangsúlyozottan tenni a néző felé, tehát erre vagyunk kíváncsiak, hogy ő mit fog tenni a következő néhány napban. Tudja, hogy elszomorít téged az, hogy lehet, hogy ő ígért neked valamit korábban, és nem teljesítette, és ez rengeteget fejfájást okoz neki, hogy hogyan tehetné, viszont azt látom, hogy nem nagyon fog ebben előbbre lépés, vagy előbbre jutni, mert itt van itt a katonatiszt és a hűség, a kutya, az azt jelenti, hogy marad minden úgy az a távolság, ahogy eddig volt, de akkor kérnék szépen a gondolatra még, hogy hát ha megtudunk valami bővebbet, hogy mégis esetleg a közeljövőben, tehát nem a néhány napban, hanem utána. Ami jön, az az, hogy lehet, hogy ő elkezdett imádkozni.
Lehet, hogy ő elkezdett segítséget kérni az égiektől, hogy segítsenek neki megtalálni azt a megoldást, ami az ő útjából, vagy az ő jelenlegi helyzetéből a kivezető utat mutatja. Valahogy mikor leraktam, tehát amikor már kértem, már akkor jött ez a szó, hogy imádkozik. És utána ez a kettő is erre, ez a két lap is erre utalt, hogy ő lehet, hogy elkezdett így imádkozni, mert rájött arra, hogy ő hiszen nem tudja már kigondolni azt, hogy mi legyen, hogy hogyan legyen ebből kiút. Na és akkor megkérdezzük még a katonatisztet, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát lehetséges, hogy ez a távolság, ami köztetek van, ez őt nagyon megbetegíti lelkileg, ami indokolhatja azt, hogy itt ő már nem tud más megoldás, mint hogy imádkozik. Sajnos az a helyzet, hogy legtöbbször akkor imádkozunk csak, amikor már nagyon nagy a baj, és akkor fordulunk az égiekhez segítségért, amikor már úgy gondoljuk, hogy mi magunk. És akkor itt most eszembe jutott az, amit nagyon sok esetben, mivel sokszor találkozom, hogy nekem is úgy tanították gyerekkorban a templomban, hogy nem lehet csak úgy akármikor megszólítani a teremtőt, meg az égieket, meg ilyen aprócseprő ügyekkel zavargatni őket. És most én legalábbis amióta ennek a mondásnak ellenszegülök, és másképp élem meg az égiekkel való kapcsolatot, és bátran merek hozzájuk fordulni, azt, hogy mutassák meg, hogy most merre menjek tovább, mit csináljak. Azóta nekem nagyon közvetlen lett így a kapcsolatom, és nagyon is azt tapasztaltam, hogy megmutatják az utat. Tehát ne csak akkor forduljunk hozzá jók, amikor már szinte megoldhatatlan problémába keveredtünk, hanem már sokkal előbb lehet imádkozni, sokkal előbb lehet kérni. Aki nem hisz mondjuk a Jóisten létezésében, akkor kérje az univerzumot, hogy mutasson utat neki azért, hogy merre menjen tovább, mert ő nem találja. És ez, hogy beismerjük azt, hogy mi az emberi elménk, az emberi képzeletünk, a gondolatvilágunk nem elég nagy ahhoz, hogy megtaláljuk bizonyos helyzetekben a megoldást. Ez egyfajta alázat, amit viszont nagyon is díjaznak az égiek, és nagyon is díjaz a teremtő is, mert hogy ez az alázatra van szükség ahhoz aztán, hogy mi megtaláljuk az utat, és vagy megértsük azt, hogy aztán ők hogyan akarnak bennünket a számunkra kedvező jövő felé vezetni. Úgyhogy most erről ez jutott eszembe, hogy elmondjam, hogy nem kell félni attól, hogy kérni az isteni segítséget, és nem csak akkor, amikor nagy a baj, hanem bármikor lehet kérni, de ne lottóötöst kérni, meg ne sok pénzt kérni, hanem azt, hogy mutassák meg, hogy mi a teendő. Ja, és lényeges, ha megmutatják, akkor elfogadni. Tehát, hogy menni kell akkor arra, amit mutatnak, mert ha nem megyünk, akkor nem azt kell utána mondani, hogy hát nem úgy segítettek, mert nem úgy fognak a nagy valószínűséggel, ahogy te gondolod, meg nehogy én gondoltam, úgysem segítettek, egészen más módon, és utólag derült ki, hogy de nem milyen igazuk volt, mert mi nem látunk olyan messzire előre, mint ahogy ők. Úgyhogy ma úgy látszik, ez volt, amit fontos, hogy átadjak. És itt a végén az ő imádságával kapcsolatosan jött ez el. Úgy köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm a születésnapi megkereséseket is. Nagyon örülök, hogy ennyien gondoltátok úgy, hogy beszéljünk. Hálás vagyok érte mindenkinek. Nagyon-nagyon.
örülök, hogy ezt megélhettem és megtapasztaltattam, úgyhogy köszönöm. És azt is, hogyha megírjátok a véleményeteket, mind az imával kapcsolatban, erre is kíváncsi vagyok, hogy például ti ezt hogy élitek meg, hogy tudtok-e úgy imádkozni, hogy nem csak akkor, amikor nagy a baj, hanem egyébként máskor is, vagy egyáltalán mit gondoltak erről. Köszönöm, ha megosztjátok velem, vagy velünk, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!